Halló, halló. Jó napot, jó napot. Sziasztok, kellemes napot mindenkinek. Beze. Itt vagyunk. És pöröghet a Mr. Master Blaster Sherlock. Az ifjú Sherlock kalandjai. Azért majdnem leállítottam a streamet. Basszom. Szavaztok, srácok, hello stream. Jó napot kívánok. Csövi. Üdv, üdv, üdv. Na, skacok, Sherlock Holmes, övékönd. Övékönd. Di övékönd. Ez pörög tovább. Ugye tegnap eljutottunk odáig, hogy megtaláltunk valami raktárat, ahova be kell most menni majd. Egy őrült nagy nyomozásban egyébként iszonyat jó és komplexnek tűnik a sztoria. Szóval ugye elindultunk egy újságpapír nyomán, amit nem kaptunk meg reggel, és abból lett egy olyan sztori, bazd meg, ami úgy össze van kötve, hogy ezt el se hiszed. Hát ilyen a főidőn nincs.
Úgyhogy kíváncsian várjuk, hogy mi lesz ebből még. Na, és most ott vagyunk, hogy... ja. Elnézést, uram. Hát én határozottan úgy emlékszem, hogy itt mentettük el. Igen, itt. Na nézzük. Ugye ezt kaptuk meg ugye a nőtől. Fölállt a nyakán a szőr, hát ezzel nem vagy egyedül, pocok. Igen, és akkor itt van ez a titkos kis szoba, ahol az a félszemű rekrújtóta az embereket, ugye, vagyis hát azon a jogcímen, hogy... aha. Oké. Na nézzük. 5 shillings. That won't go far. 5 shillingó. Hát sok ilyen kupa van itt. The job is to move crates in the warehouse area. Dirty Summers hires men in the pub's private room. Oké, tehát itt vette föl őket valami pakolós munkára. Aha. Mindig így kezdődik. Parker Williams Company, Manchester. Sailcloth. Aha, tehát valamilyen tengerészeti ruha, ugye faládákba csomagolva. 50 láda. Ez volt az áru. És ez mi a répás fasz? Friss vágások, mélyen bevágva. Különleges szimbólumok. Hát ez valamilyen... viking jelek? Vagy valami okkult szimbólumok. Jó, és most? Ezek voltak az újak, ugye ez megvan. Hát itt tudunk valamit, talán ezt meg tudjuk csinálni? Na várjál, ezt már ugye belokkoltuk. Na nézzük, hogy mit kaptunk. Ugye kell egy zöld meg egy sárga. Hiring notice, veriskimia a warehouse-ba, ez lesz, ez tuti. És ide pedig ez az új. Ez számla a ruhákról, szerintem ez így faszat. Perfekt. Bálint túl, jó napot, jó napot. Dirty Summers hired man warehouse work specialists carry crates of sailcloth. Ducties could still be inside the warehouse, which should be marked with red paint. De hát ezt eddig is tudtuk, hogy pirossal meg van jelölve. Jóva. Aha. És igen, ezt ugye be kell pineljük. Jó. Aha. Ja, ez Bálint. Ja, hát most csak megyünk oda föl. Ugye több ajtó is be volt jelölve, úgyhogy meg kell találjuk, hogy melyik az, ami nekünk érvényes lesz itt. Rivándál úr, jó napot! Whereabout, lehet-e kérdezősködni? May I ask you something? Anyáda. No, sir, I've never heard of it. Gondoltam. Hát egy kis pöcs vagy. Gyerekek, képzeljétek el, hogy ma úgy tűnik, hogy lehet, hogy nem 2 órát fogunk streamen. Is this familiar to you? I don't think anyone here knows the answer. You should ask someone else. Na, meglátjuk. Na, merre volt? Erre volt. Azért ne legyél telhetetlen, igaz? I don't think anyone here knows the answer. Nem tudom. You should ask someone else. Igen, itt föl, és itt jobbra lesznek a warehouse-ok. Yes. Tehát ugye az első, amit én tudok, hogy meg vagy előbb, az itt egyből jobbra van. Ez. Úgy van. Wrong warehouse. Nothing to see here. Oké, akkor nem az. De most már legalább mondott valamit rá az ember. Halló, ti tudtok valamit? I don't think anyone here knows the answer. You should ask someone else. No. Melózol. Hát de mi már gyerekeket is dolgoztatják, itt tartunk. Lötös, ez nem jó. Itt nincs semmi. Oké, akkor go tovább. Mit melózó bármi? Jövünk erre tovább. Nyeldet. Fotos. Hol van még ilyen piros jeles lófasz? Várj, erre nem is voltunk még. Child labor, azaz. Szaré, hogy én dolgoztatnak, mi? Nem baj, legalább azt hívő donate-elned. Ezt örömmel hallom. Are you able to help? As much as I'd like to help you, I know nothing about this. Lol. Hát gyerekek, itt baj van, bazd meg. Ne, ez itt. May I ask for your assistance? Sorry, sir. I can't help you. Child labor.
Hát akkor nem tudom. De melyiket nem néztük még meg? Szereldén. Egy is egy. Ó, ez az. Ezen is van, akkor tuti ez lesz az. Hát ha nem ez, akkor baj lesz. Jó van, zsír. De mit csinál? Emi? Outside lock. Inside lock. Aha. Csőj macsita, jó napot. Mi ez? Aha, várjál, 3 foglalat van. És akkor a csík... Na várjál, tehát itt egy ilyen grafikon görbét kell elképzelni, na várjatok, ezt most megnézem. Tehát a jobb oldali szélét, ha kiviszem, azt egy kicsit kell megemelni. A középsőt kell legjobban megemelni. És a bal oldalit kell a középső és a jobb oldali közé megemelni. Na, erre most kíváncsi vagyok, ez így, ebből mi lesz. Tehát ez a legszélső. Ez az. Mondjuk ez legyen az 1. Akkor ez lesz a 3, ez meg a 2. Tehát 1, 3, 2 mondjuk. Nagyon jó volt a gondolat, de mindegyiket egyen még emelni kell. Így. Yes. Open. Lord. Ez nagyon jó volt. Really, Holmes, this ought to be beneath you. As my brother would say, it is for the greater good. A loppikkelés, hát ez... Hoppá. Van cucc. Bazd meg. Hopp. Good quality, but torn in many spots. Szét van vágva, bazd meg. Mold. Futószalag, görgök, meg bilincsek mennek ki tőlem. Ja! Na, de hát az teljesen rendben van. Oké. Van-e itt valami ilyen? Először megnézek itt lenn mindent. This crank saw some use. Spammelem a bal gombot, mert ugye nincs interaktolható üzénk. Csodálatos Master of faszom Layers difficulty. of rust will prevent any movement. Gyerekek, itt van cucc. Hopp. It's stuck. No one's used it in a very long time. Ezt régóta nem használták, viszont ez valamilyen puzzle-nek tűnik. Hopp. Well oiled and well maintained. Tehát ezt viszont használták. Maradjunk annyiba. Fit for a crank. Lifting mechanism. Lies, it looks like the only one in there that is well kept and properly oiled, but it lacks a crank. It's stuck. No one's used it in Tehát a kell very long találnunk time. egy ilyen fogót, de hát nem, bazd meg. Hol találok fogót? Figyelj már, Watson! Szimat! Legyen már valami hasznod. Ez anyád, úristen, itt az anyád. Lehet, hogy a Q betűvel kell ott fönn. Layers of rust will prevent any movement. Ja. And no. And it's a big no. Jó, akkor nézzük, hogy ezt kell pinelni. És most. Ott a kézlenyomat, bazd meg. És ezt nem tudjuk levinni. Ott a kézlenyom. I can't do it with my bare hands. Ja, várja, itt a kézlenyomat, követjük a kézlenyomatot. De valahogy de be lesz ez dugva. Hopp. Hoppá, hoppá. Megszáradt sár. Londoni, Port of Londoni föld. Crankbar. There are a couple of marks on this end. Egyszerű. Holy fucking god.
Ez olyan, mintha... Nem? Igen. The scratches are fresh, left by something metallic. És azt nem tudom fölvenni. Ó, hogy rohadjál meg. Jó, anyád tudja, hogy egy csöcseit és szopkodod. Rá. The planks were broken with force. Find out how the intruder got into the warehouse. Achievement. Hát itt kitört az Planks were broken with force. Én értem. És most? Ez egy achievement volt, amúgy csak szólok. That's some good shit. És hát mondjuk ennyire nem hiszem, gondolnám, hogy el kell jönni. Most még mindig nem tudunk itt semmit csinálni, lul. Nézzünk itt még körbe, de hát... Már nem nagyon gondolnám, hogy... Azt a kutyafaszát. Hát, hogy ez hogy került oda? Jó, ott alattam nyilván egy csapóajtó van, ugye? Azt a kurva kigondolta volna. You cannot. Hát, de most meg vagyunk, nem tudok semmi más csinálni. Úgyhogy megyünk. Wait here, Watson, and keep an eye on the doors. I'll scout the premises. Jó, hogy ide most egyedül megyünk be. Be careful down Ott van valami annak a tetején. Mi van? Jesus. Oh man. Na gyerekek, lemegyünk a pincébe. Hát láttunk már pár játékot, ami ez történik. Wait, what's happening? Charlie! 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 Húha! Oké, ez valami álom itt. What is this place? Where am I? Hol vagyok? Azt a kurva. LOL! Hát ez mondjuk fancy. Nem mi a pöcsöm. Ez hogy idegen technológia. Cold. Something is missing. Hiányzik belőle valami darab. Egyszerű. This cannot have been under the port of London all along. Is it an illusion? The only way forward is the abyss. The only way forward is the abyss. Ez kurva jól hangzik. Is the abyss. Mármint, hogy... Hogy menjek le, ez valamilyen láthatatlan... Aha, ez valami láthatatlan út lesz, ugye? Mi a fasz ez? Várjál már, pokér. Jó, itt már semmi nincs. Na szóval, mi van? Ezek itt mik? Penészfótok. Itt jön a Móni. Itt jön a Móni. Ja. Hát akkor lemegyek itt. Majd lesz valami.
Phew, I didn't die. Ez konkrétan így kellett csinálni? It is icy cold and pulsating. Idegen diktátor, teljesen egyértelmű. És hát akkor most jövök erre, mi baj lehet? My heart, be calm. Hát ez jó van. Na, berúgtam. Ez megvan egy szopat? Kárnák. Kadicu. Ez mi? Mi a kadicu? Beszállj ebbe. Jó, és hogyha leesek itt, akkor mi van? És ha itt. Azt nézem, hogy van-e különbség, hogy hol esünk le, de úgy tűnik, hogy nincs. Várj, és hogyha azt csináljuk, hogy így. Olyan, mint hogyha ahogy elkezdek futni, egyből becsukódik. Jaj, nem szabad futni. Bele egy join. Lol. Now I am somewhere else. How? It's harder to breathe here. Te jó Isten! Mi a fasz hörög itt? What is that? Na hát oda nem esünk be, Mónika. Mi a büdö... Ja. Fúj, de undorító! Várj, itt valami olyan lesz, hogyha ránézek. Nem változik semmi. Ezért milyen hangok vannak itt. Hova? Olyan, mint hogyha itt valahogy a távolsághoz van köze. Tehát itt, ahogy jövök erre, megy lefele az a cikk. Ha lássak itt. Már megijedtem. Leesünk itt. Hát az a helykó, hogy ez így jó volt. Úristen. Most vagyok itt fönn. What? Tehát akkor nyílik ki az ajtó, hogyha ránézek a szemre. Nagyszerű.
Na, ez van. Jesus fuck. Head is already spinning. When will this end? Okay. There are 2 recesses. 2 lik. Oh my god. Jó, na akkor menjünk sorba. Hopp. Ezen valami jel van, úgyhogy akkor bejövök ide. És van valami. Pengui. Semmi. What kind of trickery is this? What kind of? Majd elmondom én neked. Ez a kutyafaszatrik. Van bármi. On my head. What just happened? Jó, ez se sikerült. Meg kell nézni, melyik vált ki valami extra dolgot. V-fucking-TF. Itt most van valami? Nincs. Mi ez a hely? Most például hogy a fa... Mi a fasz van itt? Nem tudom most összekötni ezt ezzel a warehouse-os dologgal, hogy mi ez. Basztunk, vagy mi van? It's rather frustrating. It's rather frustrating, azt mondja. Na most elméletileg mindegyikben bementünk egyszer. És semmi, minden ugyanúgy reagál mindenre. Úgyhogy... Tehát itt van valami, de mi a beélás lófasz? Aha. The stench. Mi van? Fúj, bazd meg. Na, találtunk egyet. A strange stone. It almost feels alive. Ezt mondják. De várjál, mi ez a déma? Ez ilyen full gyerekek, mint a Sinking City-be volt. Hát jó, na mindegy, egy megvan. Azt be is dugom. One down, one to go. Hát nyilván a többinél nem ezt kell megcsinálni. Ez sonda gyanú. Azt a fényes picsafaszt. Ja, hát ez nem nyert hangszórót. Megint kéne találnunk egy olyan ajtót, amin van valami scratch. De nincs több olyan. Ez baj. Ugye az volt az egyik. Akkor mondjuk ez lehet a másik. Ah. Clear edges. Bujanafai. Várj, ez is valami olyan, hogy erre fele kell nézni, vagy erre megyünk, ott az előzőnél ugye pont hátrafele volt a cipőnyom. Hello, pasi! Oh! Oh, that is truly revolting. Megvan. Frozen and pulsing almost like it has a heart. Fúj, bázz meg, de undorító ez a rész itt. Kecskekúró. Hát jó. Nagyszerű. Micsoda feladványok vannak itt, uraim. Ez igen, öcsém. Ez itt mi? Ja, az mindig belokkol ilyen izéket, platformokat. Most már értem. Yep.
Oké. Grabowski úr, jó napot! Cső! Did I get out? Az ott ki. Ezt tudjátok, kis kacok? What Ez is it, ilyen Holmes? Cthulhu. Az a Call of Cthulhu. Abba volt ez a nyelv, ez a jakla blakla. Rözébe vagyok. Lol. To illuminate something with your lantern, use jobb gomb. Illuminate. Watson! Holmes, where are you? Halló? Haver? Mi a fasz van veled, pot? Holmes. Holmes. Are you all right? Fine. Watson, I'm fine. Thank you for asking. Fine? By Jove, you should have heard the way you called out my name. It was just a game of shadows. Okay. I'm glad. This place gives me the chills. What are we dealing with? Something that's finally interesting. Mondom én, ez full ilyen kutulus, hogy hívják. Na paszt meg. His abdomen is severely bloated. Needle prick. Okay. Broken nails. Okay. Cyanosis of the lips, marks on the neck. This man was strangled. Megfojtották. Unknown man on the altar. Did you hear that, Watson? I hear you. Na fasza. Hoppá. At least 24 pendants, all identical and made of tin. Ez az, amit a kisgyereknél is találtunk, ugye? An American passport. Amos Colby. Útlevél. Na bazd. Someone got their hands dirty painting this with blood. Wait. Bloody drawing vaguely depicts a sea creature, perhaps an octopus. We shall search the world. Hopp, ez egy cím. Ez jó hír. És ott egy bicska. I've never seen a pattern like this before. Hát én sem. Old blood stains. Remek. Ezt a kutyafaszát, mi van itt? It seems made for simple experiments. I wager they could not afford a better set. Holy mother. This No, box no. contained a narcotic substance, is valami much like the kábító one in cucc van. Kimihi's brazier. Ugyanaz, mint amit találtunk az üstbe, ugye a faszinál. Black Edelweiss Institute established 17 Something. something. Okay. Tin box with Edelweiss. I hope we are close to finding our answers. This place is unsettling. Ez is van valami. These clothes were crudely cut off someone. An American, judging by the style. Mud. Intentional. Someone used mud to draw a cross in a rectangle. Why? Human hair blood. Hát ez csodálatos, bazd meg. Na, mi van itt még? Ez a kötél mondjuk igen, ez elég gyanús. Fine ropework. Cut by a finer blade. Na és el lett vágva a kötél. Ne! Te állat. Mi ez, hogy to illuminate?
Ja, ez ennyi, csak hogy így megvilágítani Illuminét. Na és most mi van itt? Aha. Aha. Who is the dead man on the altar? Na nézzük. Alright. The dead man is Amos Colby. Egy magánnyomozó. Ebből az ügynökségből Bostonba. És ő is ugye nyomozott az eltűnések után, azt elkapták, azt jó megrakták. Szerencsétlent. Oké. Where have the abducted been sent to? Hogy hova küldték el az elrabolt embereket? Hát... Hát ez baj, mert ez nincs meg, itt nem látok olyan kéket, ami jó lenne fixen. Sajnos. Kettő jó lett, bassz meg. Tehát akkor viszont meg leszünk. Még lehet, hogy ez. Vagy az. Hát, ja, ez... A szimbol volt az előbb? Az volt. Akkor hiring notice. Akkor dead man. Nem tudom, hogy melyikből tudnánk rájönni, hogy hol. Hát az baj viszont. Meg. Az nagyon nem jó hír. Mi a fasz? Jár, jó van. Hű. Ez így baj. Hova a faszomba akkor? Nincs még valami, amit itt lehetne csinálni? Oh. Aha. Hát itt akkor még sok minden van, várjál, bazd meg. Ja, világos, mind a vakablak, bazd meg, és hol a többi? Hova még a maradék 3? Ó, shit, várja, mert ilyen dolgok vannak még. What on earth? Looks like the scribbling of madmen. Oké, itt is van valami. Igen. Hűha. Is kell találnunk. Ez az... ja, hogy itt még ennyi izé van, jó. These clothes are missing buttons. They were forcefully removed. Tehát szándékosan valaki levette a ruhájukat. Le lett erőszakolva. Igen. Dumpra, a staple of lecturemen's attire in Nepal. Gathered from dozens of people at the very least. Bassza, és itt is van valami. Jó.
Még kell egy. Miserable food, mass-produced. Kell egy, nem tudom, hol az utolsó. Potent. This sensor has more narcotic residues. Itt van. A small bloodstain, but not serious. Small bloodstain, huh? The strength it would take to carry this crate, let alone break it. Scratches-zel, ugye belerakták őket a koporsókba. Scratches left in a frenzy. Fejte. Jesus. Na hát akkor uraim. Lássuk a medvét. Tehát. Éha. És erre mi a répás fasz van, elnézést. Hova? Na mi? Ezek az elrabolt emberek? Ajjaj. Who are these people? These fucking people. Itt olyan, mintha semmi nem lenne, ez ilyen kis irányító izé volt itt. Na, akkor most sorba kell raknunk itt a sztorit. It's gonna happen. 4, melyik az egyes? Az altáros, az egyes? Tehát ez az egyes. Na szóval itt ugye két opció van. Megfojtották. Ez így történt. Aztán utána idehozták, és a már megfojtott embert így megjelölték. Nem, ez biztos nem. Ezt csak így itt hagyták. Vagy nem, hogy valaki elvágta a kötelét, ez az a hang volt. Jó, mindegy, igen. És akkor ide jöttek a népcsoport. Na nekem ez így szimpatikusabb. Az egyőrült. Bár nem biztos. Nem, mert itt többen voltak. Hát nem tudom, ez érdekes így most. Ugye itt is azt mondja, hogy forcefully remove, tehát valakiről így letépték. Letépték a Mónikákról, igen. És akkor a vége pedig az volt, hogy fölfeszítek a koporsót. Na így. Belerakja. Úgy, igen. Na skacok, lássuk a medvét. De akkor viszont ennek perspektívájából így ez itt nem biztos, hogy jó ez a sok ember. Many people were brought to this place. Their abductors stripped off their clothes and discarded them in a pile. Ez fullos teli találat. The prisoners were kept in a soporific trance by the use of narcotics. A few tried to resist, but alas, in vain. Ez az. After a Igen, few tehát days, aki everyone was stuffed ellenállt, in a akkor crate and azokat sent elsewhere. berakták a izébe. Only one captive was left behind. He was strangled to death on this altar. Zsíros. Perfecto. What the hell is happening, Holmes? Calm yourself. Már is alien van, bassz meg. Fúj. Cannot be. Na mi van? What is it? Fölvegy, Oh bazeg. my God. Ezek piócák, bazeg. Please tell me we found all we needed to, Holmes. I think we found a bit more than that. Yet we have no clue as to where those people have been taken. And that's where you're wrong, Watson. We have more than enough.
I just need to connect the dots. How about you pack your suitcase in the meantime, my dear fellow? Just in case. Oké. Hát most ide visszaértünk így gyorsba. Igen, ezt még nem tudjuk, jó. Vagy lehet, hogy tudjuk? Lehet, hogy most kaptunk új infót? De ezt kaptuk újra. Most így jó lesz. És akkor így összeraktuk azt, hogy ennek a drognak a gyártó szervezete. Svájcba. Ez az. És erről Archives open highlight in the archives. Oh. Location Europe. Date of establishment 1700. Field of activity. Hát ez industry. És type of organization. Hát ez szerintem private. Va? 3-at tudunk? Ja jó, oké, ja, hogy 3-at lehet. Tehát akkor ezt kivesszük, és akkor itt kell a private. Így. Ez az. Tehát 3-at lehet a 4-ből kiválasztani. Professor Keller Institute specializes in mental illnesses and addictions. Currently headed by Prof. Gigax. Dr. Watson, how does a trip to Switzerland sound to you? It sounds unexpected. What makes you think we should head there? It's all about the box with narcotics and Mr. Colby's clue, the cross inside a rectangle. Put 2 and 2 together, add a dash of research, and what do you get? The Black Edelweiss Institute in Interlaken, Switzerland. If we hurry, we can still catch tonight's train. Oh, complete chapter 2. Ez az. As grateful as I have been for your company, Dr. Watson, I'm afraid you shall have to investigate Edelweiss alone. Alone? Mr. Holmes, I fear you overestimate my abilities. Nonsense. You are a military man, a bastion of British courage. I'm no such thing. As a doctor, I avoided most combat, save for one dreadful day. My troop was ambushed in a village with innocents caught in the crossfire. Too many to help. The man with the rosary. He was one of them? A translator, yes. We were trapped. 6 soldiers and myself. I thought it was the end. But Lieutenant Paget refused to go quietly. The men prepared for a final stand. I rose to follow, but Paget shook his head. He told me to run. That I had other men to save. They charged, and I fled through the rear. So you see, Mr. Holmes, I am a coward. The logic seems inescapable. Yes. You, a surgeon by trade, would have been perfectly useless in that conflict. What? No. And how many men have you helped since? Ailments eased, troubles tended? No more than a handful. Truth be told, I have become somewhat of a recluse. How many people could you help with 30 years ahead of you? Dozens? Hundreds? Paget was correct. You can cease your self-recrimination. Holmes, I don't know what to say. I would start with, I am Dr. John Watson, may I look around? Gyors voltam, mi történik? Mindig videó van, ez jó hír. El voltunk Amélia bölcsidei bal... Tényleg? Elballagott a bölcsiből? Na. Kezdődhet a Zovi. Aztán utána meg a suli. Aztán 10 év múlva Grabowskinek veheted ezért a shotgun meg a mindenféle ilyen tapadó gránátokat, meg faszom ilyen lehallgató készülékeket, majd azt vigyázni kell a lányra. I shall be pursuing other avenues.
Should you see anything troublesome or Én improper, ezért simply nyugodtam meg egy notify the picit, local authorities. hogy fiam lesz, nem lányom. Try a little analysis yourself. You know my methods? Már még csak 85%, de az azért már jó hír. Na megérkeztünk ebbe azt a kurva. Hát nem, nagyon helyes. Mountains of Madness. Úristen. Oda nézzé, micsoda kis Jolánka van itt. Guten Tag, tschüss, kakoszti. Salutations, madam. Kicsit öregebb a I am Dr. videóba. John Watson. I was wondering if you've got word of my visit. Yeah, Dr. Watson. We received your letter on the matter. Would it be to see Professor Gygax? Ja. Haha. At their earliest convenience, yes. I shall try not to take up too much of their valuable time. Wait here, bitte. Mr. and Mrs. Bronson, your girl has made remarkable progress. See? Take a look for yourself. My apologies for keeping you waiting, Dr. Watson. Surely you understand how medical work can make one lose track of time. Jesus. Do not be sorry, Professor. I too know the importance of closely attending to patients. The work hardly stops here, yet the satisfaction of perfecting the mind compels us to persevere. I take it you welcome many a soul into your establishment? Admissions, yes. Visitors, though? I am curious as to what brought you to the Schwarzes Edelweiss. Schwarzes Word of Edelweiss. mouth. An article I read back in London spoke highly of your institution. But rather than taking its word for it, I thought I would see things for myself. My asylum's reputation precedes it, then. Everyone, your attention, please. Guten day. Yes. Hi. Hello. The name's Amos Colby, Northwood Detective Agency, Boston. Az kizárt, I de az got meghalt. questions that need answers. Who's in charge here? What seems to be the matter, Dr. Watson? You can tell me. By Jove, it cannot be him. Hazudunk. Right. Yes. I was surprised because that man is a celebrity. Szerintem a csaj is benne van. Very famous, Mr. Colby. I couldn't believe my eyes. No. In Again. my line of work, it can't wait. The longer it takes If me you to wish get to the recuperate, truth, the Dr. more Watson, lives you are may placed avail in yourself harm's of the way. guest room. But I have so much more to discuss. Nurse, if you'd be so kind as to escort Dr. Watson to the guest room. Herr Colby, from Northwood Agency. How unexpected. I am Professor Gygax. I would be happy to answer your questions in the examination room. Look, Professor, unless you got any clues as to the whereabouts of... Jézus Isten! There is no need to be alarmed. No one gets neglected in my De beteg ez a rész! Fúj! Ha Watson, vigyázzál, bazzeg, mert levágják a faszocskádat. Na, itt van. Now, let's not resort to brute force. Do not worry, Herr Colby. My methods are rather more delicate. Jesus! Fúj, bazd meg, ilyen helyre tudod ki jönne be. Hello, Wolf. Then take him to the holding chamber. I need to decide precisely what to do with our guest. Okay. Hey.
Ez a Sherlock. The unmistakable scent of alcoholism. Did you walk through their doors as I did, or did they collect you off the streets? Master of Deduction, ha? Na oké, tehát akkor... ugye legmagasabb, második legmagasabb, harmadik, negyedik. Jó. Második. Negyedik. Így vagy egyen magasabb az egész. Oh yeah. Guten Tag. Truncheon, not the typical tool for a nurse. Azt a kurva, hát azt rak zsebre, bazd meg, az kelleni fog. Te botozás lesz. Hogy nem vettem észre, hogy ez a Sherlock, bazd meg? Az a baj, each examination. De be tudok jönni? Ja. Ó. Erre először maradjunk ezen a szinten. Ja. Dermatilománia, mania, dissociation, hysteria, nervous breakdowns. Jó, hát itt mindegyik elmeháborodott. Tehát vagy azzá váltak itt, ugye az azért nem mindegy. Ami? Very sturdy. I might borrow it. Na, ezt elraktuk. Elraktuk a tűket. Oké. Na nézzük, mik vannak itt. Ez mi? Raw materials used to formulate medicine. Egy gyógyszerkészítéshez. Azt a kutya faszál. Kálium. The final product, ready to cure madness, or to push one deeper into its grasp. Kálium bromid. Ajjajjajjajjaj. Igen, hol van az utolsó dolog? Wow. És nem bírok megint... Ezt miért nem lehet vizsgálni? Hát azért nézzed, de mi itt az utolsó? Any chemist would envy the quality of this equipment. Hát bazd meg, hányszor rámentem arra középről? Oké. Jó. What was that? Is someone there? Obstructed access to block B. Na, oda nem bírunk bemenni. Jaj! Hát most remélem nincs már más. Ha figyeld meg. Hannes Winkler. Lionel Reich. You there! I command you to free me at once. I'm not sure that's a great idea at the moment. How dare you deny me? I must have my revenge against the lickspittles upstairs. Fortunately for you, I'm here to stop the very same people. You are? Indeed. But first, I must discover all I can about this institution. Tell me, have you witnessed the arrival of any foreign patients? Tell me? The ghoul! The impertinence to bark such orders! Please, we don't have time for this. Do you know with whom you speak? I am the great Napoleon! Napoleon Bonaparte? The one and only. Emperor of the French, first consul of the Republic, leader of la Grande Armée. Once I am free and have exacted my revenge against the guards who ridicule me, I shall rest happy in the arms of my beloved Josephine. Right. Well, I will leave you to your scheming, Emperor. Na várj, ez jó hír, mert ő utálja az őrt, lehet el lehetne csalni. My heart is pierced by Cupid. I disdain all glittering gold. There is nothing can console me. Lager room. My jolly sailor bold. Na az 5-ös. Azt mondja.
Legmagasabb, második legmagasabb, harmadik, negyedik. Tehát 5, 5, 2, 4, 3, 1. 5, 2, 4, 3, 1. Oh baby, I love this. Lager. Oda nézzél, Lager Room. Nincs is semmi. Na végre. Ez mi? A certificate of appreciation from the municipal councillor to Professor Becker for contributions to the development of medicine in Interlaken. Kapott egy ilyen kitüntetést. A Hermina, a doktorina. Hát ott vér, nem? A simple toolbox, yet capable of repairing anything. Remek. Okay. I have suffered serious chemical burns upon my hand, consequence of your inexcusable actions. Ended before poor certified to talk. Jó. Görgő. Not even people. Do not disappoint me again. A cső? Tubes of varying diameters. Interesting. Metal tubes. Hoppácska. Bazd meg, uram. Hát This photo was damaged, seemingly by oil. Aha. Tehát volt valami tűzeset itt? I can make out the names listed here. Az jó hír. Cooking grease. Is this the kitchen dumbwaiter? Lol. Ez ott a konyhából az a leeresztő cucli. Nem tudom mi ennek a neve. Halló. Looks like it's still operational. Még működik. Ez jó hír. Hello kis Rafi, csövi, jó napot kívánunk. Na akkor ez is megvan, hát itt jó sok minden van, ba meg. Mi a helyzet? A painting in a mental institution. Vogel would be delighted. John Sallow, the tulpa phenomenon. I'm somewhat of an expert already. R.G. Hill, Dr. Connolly. Find the that all the book psychiatric about classics were tulpas. banished here. Achievement. R.G. Hill, Dr. Connolly. Hears that all the psychiatric classics were banished here. Húha, na várja, és akkor most az van, hogy nincs semmi. Fister, Huber, Gigax. Ez a Gigax? Hát itt még elég kis fiatal volt, nem? Prof. Becker. Ha ez meg ebből valami nagy botrány lesz. Na jó, menjünk tovább, nem tudunk semmit csinálni. Esetleg a Mind Palace-be valamit? How to safely remove the Block B guard. Azt mondja... De azért a beteget nem lehet felhasználni? A kurva életbe. Metal tube, syringe. És így. Ez remek, mert akkor nem biztos, hogy minden megvan. Hát igen, valami hiányzik, bassza. Az nagyon nem jó hír. Azok még akkor elmegyünk arra föl, hát az is csak egy zsákutca. Bár gyanítom, hogy nem. Darn. No way I can get past him without being noticed. Hát erre nem megyünk, bár... Ő abszolút nem... There's the guest room. I wonder if Watson was able to speak to Gygax. Okay. Watson successful infiltration. Az már ott a recepció...
Jesus, itt adagoltak le engem? Schwarze. This sedative worked faster than I expected. Perhaps I ought to train myself. Build up a tolerance. A Battle of Sedative, na ez lehet, hogy működni fog. Ide. Battle of Sedative. Use a handmade blowpipe. Csoda. Na, erre befizetek. Köpőcsövet akarunk csinálni? A köszi, itt is minden faszal. Minden stabel. Éppen nyomjuk ezt a jó kis gémet. Már régen játszottam Sherlock játékkal, úgyhogy már ideje volt. Na várja, ez itt? Ez egy remaster, ugye, nem tudom, ami 2007-es. Várj csak, erre még eljövünk. Itt még van egy ajtó. Locked. I suppose the reception will be guarded anyway. Jó, oké. Jó. Na és akkor most mi van? Tehát ezt most össze kéne szedni hozzá az anyagot, ugye? Tehát főszedek egy ilyen csőkulcsot, hogy mi a bánat ez. Ez jó. Nice and shiny. This should suffice. Igen. The blowpipe is now ready to use. Hát ready to use, akkor nyomjuk. I'm sure I heard something. Oké, na most ez egy nagy kérdés, hogy ezt hogy rakom össze. Mert nem volt itt valamilyen összerakós állomás? Tehát ez a toolbox kéne? Nem. Az összeszereléssel azt nem tudom, hogy hol kéne megcsinálni. Faszom, semmi izém nincs. The blowpipe is now ready to use. Igen, hát mert ez totál, ugye ez a grafikailag teljesen föl lett újítva. I command you to let me out. Jó, és hogyha bejövök, mert elmentem. De most, hogyha bejövök, akkor mi van? Who's there? Show yourself. Hey, what are you doing? The blowpipe is now ready to use. Igen. Várjál, hát itt van, bazd meg. You can't change clothes here. Na és akkor most ez mi volt? What the fuck, dude? Most meg beadta. Szimplán. Hello, hurki! Csövi. Na ne basz, tejfakasztó volt, apikám. Hát ez... Az jó hangzik. Oda nézzé. Nurse clothing. Hoppá. Hoppáré. Itt van ez a Schwarze Edelweiss. This is the same narcotic substance that we found in London. Ugyanaz az anyag, amit ott Londonba találtunk. Hopp.
Tehát ugye itt valakinek mondja, hogy ez az extrém pszichológiai rendellenességet itt meg tudják gyógyítani. Ja, de ugye nem árulhat el részleteket a gyógyulási folyamatról. Szent professzor igazszó. Oké. Mr. Schnitzer, de... És akkor blokk B. Van. Volt egy térkép, nem? Oké, tehát ugye innen köptünk ide. Itt megnéztük a cuccokat. Ide fogunk átjönni. Na most itt úgy néz ki a zóna, hogy egy ilyen kör alakú, belül lesz három másik oldalon, az lehet, hogy lezárt terület. Itt a kérdésem az az, hogy ja, itt ez volt az én szobám. Jó, akkor az ott semmi, akkor itt minden megvolt. Szerintem ez is le van zárva, és akkor innen fogunk tudni tovább menni. Még itt lesz egy szoba jobbra, és itt balra, és még arra. Ok, I'm ready. Oké, tehát ugye arra kell majd menni tovább, itt megnézzük, hogy... Jesus. És akkor ezek itt? Aha, ugye most vagyunk itt, tehát akkor ez ilyen lezárt szakasz, jó. Jézus faszom. Go away, or I will tear your lips from your skull with my fingernails! Miss, I'll gouge your eyes out and cut off your hands, just like you did to Heidi. I am quite certain you would, but I'm afraid you have me mistaken for someone else. So, I take it your name is Gerda. Who is Heidi? You talk strange. You're going to Hell's Door, aren't you? To where those other funny talkers finally shut up? Hell's Door? To what do you refer? Only Heidi had answers. Go away, pig! I said go, or you will spend your last moments on Earth screaming. This door won't stop me. Jó. Már itt se vagyok, csövi. Na, wait a minute. Ja, most tovább jöttünk ide, ugye ez itt akkor vezet vissza, ide is eljövök, ide megpróbálok bekattintani, ez is zsákutca. Ugye innen jöttünk, a másik kettőt már néztem. És akkor itt, ez semmi. Erre tudunk tovább jönni, restricted area. Ugye itt lesz most egy ilyen, és balra meg a két szoba. Jó. Atya, bassza. So you're Heidi. I didn't realize I was on haunted doll watch. You're Heidi. Hát nem mondom, hogy szép vagy, mert az hazugság volna. Na, wait a minute. Good lord, how unsettling. The damage seems intentional. Elraktuk, mert szerintem a csajjal fogunk tudni kommunikálni. Ó, itt égették a ruhát. Fabric burnt in the furnace. Ez kurva jó. A jalabia, a traditional garment from northern Africa. Észak-afrikai hagyományos öltözék. Rum cola. Én is így vagyok vele. Hogy amikor már másnaposság az már fáj, akkor abból lehet tudni, hogy öreg vagy, igen. I will make them pay for what they did to Heidi. I believe I have found your friend. Heidi! Oh, poor girl. What did they do to you? Shh. It's all right now. A Volsen. Az jó volt, Grabó. Azt tójad, ha a Diablo is tetszett, ez a Volsen, az fasza volt, arra emlékszem. Heidi, we should thank the man, don't you think? Professor Gygax seems to rule this facility with an iron fist. Do you know anything about her? She's sick. She did nasty things to us. Separated me and Heidi just for fun. Before she got here, this place was all right.
Have you ever met Professor Becker? Ez a Becker, ez volt a kép jobb oldalán. He was in charge here before that witch. Aha, ő volt az előző főnök. But I haven't heard his voice for a long time. Too bad. He was nice. Valószínűleg eltette láb alól. Miért van itt? How did you end up in Block B? The nurses say I'm prone to violent outbursts, but they're wrong. I just do what Heidi tells me. Tell me all you know about those funny talking people. We'd hear their screams. The guards would take them down the corridor behind you and they'd disappear. And the screams tehát arra vitték őket. Oké. I shall leave you two to get reacquainted. Reacquainted. Nagyszerű, befűgelünk. Laundry. Na és ugye itt van még balra most egy ilyen kis szoba, meg jobbra egy nagy. Na kezdjük itt. Aha. Scribbled in Georgian. És arra nem tudok ti kattintani? No, itt valaki lakott, ez tény. Hoppári. Dutch, weak-minded, Romanian, Oinu, male. Na itt az ember! Ő az! Akit keresünk, a csávó, akit elraboltak. A large required and above average dosage. Mindenki jó állapotba került a végére. Na megvan a faszink, jó van, akkor itt van, és itt van a narkotikum. Ez tuti valami pszichózisos szer így egybe. So this is how they kept the prisoners docile and harmless. Aha. Hát ez egyszerű. Hoppika. Hopp, egy pendant. Oké. An orthodox reliquary commonly found in Eastern Europe. Now in a cell halfway up the Alps. Igen, tehát itt volt a románok óta. Ó, várjál, itt izék vannak. Itt össze kell raknunk valamit. Nagyszerű. De hát hol van az első? Tehát én nem látok egyet se. Mi a faszom volt ez? Ott ugye mutatja ezt az... Ja, hogy ott! Aha. Jó. Barefoot. Hit from above. Ugye fentről ütötték le. Most, hogy a doki-e... Hát ez biztos, hogy nem. De hát igen, itt valakit leütött a doki. Mondjuk az úgy akkor stimmelhet is. Ő bazd meg. Elszíneződés, klorin. Hát ezt gyakran fertőtlenítették. És akkor ugye ide megjelent még egy opció. Hát ez nem, eznek nincs köze hozzá. Ezért ez sokkal inkább esélyes. Habár... De mindenben meglátjuk, hogy összerakjuk az egészet. Ugyanazok a ládák, mint Londonban. Holy motherfucking god. Itt van valami. This is the same design as the one from London. Dirt and sweat. They were locked in here for days, judging by the smell. Napokig ide be voltak zárva, geci. I doubt that one could survive such a journey with this little water. Na, a faszomban van a negyedik. Hát nézzere. Mi van ott? The kidnappers even provided air. Ja, Luke. How generous. This trip was prolonged and perilous. Fej. Hogy csináltak neki lélegzőnyílást. A bahóc.
Csíha. A bottle this sturdy doesn't break by accident. Nem tört el véletlenül az ott. Substantial blood loss. Vérvesztesség. One poor soul found another way out. Ez meg kinyírta magát itt belül. Elege volt. Kaparások. Eltört körbe. Megőrült a ládába, gondolom ide. Tehát aki már idejött, az már félig alapból megőrült, az meg ládába volt zárva napokra. The stamp on this crate confirms it came from America. That's quite a distance to travel. Amerikából is küldtek ládákat, bazd meg. Mi a pöcs? Dude. Hát az biztos, hogy halott a bal oldal, úgyhogy ez nem. Ez mi? Kalapács. Hát igen, ez így már érdekes viszont, mert ugye tehát, hogy a hullákat erre tették. De lehet, hogy ez itt... Tehát nem halhatott meg mindegyik. The doors can be opened for deliveries. Nézzük. Igen. Nem. Tehát meghozták a ládákat, ugye a nagyasszonynak a izéjével, fogadásával. Na most itt nem tudom, hogy szerintem ez nem halt meg, de hát mivel több láda is van ugye ott, ez ugye azt jelenti, hogy ez nem halt meg, tehát itt nem ez lesz. Na. Hanem ez. Nem ez. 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 Tehát ez túlélte, mert ott volt a levegőnyílás, meg a víz. Ez nem halt meg, semmi izével, piszok így. És ugye ezt elvittem, mert hulla volt. Hát igen, és akkor hát itt most ugye az a kérdés, hogy én ezt mondanám így, mert az a vérfolt az ott nagyon adja így ezt. Tehát, hogy aki túlélte, és itt az egyiket meg agyonverték, mert lázadozott, gondolom. Jó, így. Na nézzük ezt. The carriages were back through these doors, and they began to unload their cargo in secret. Perfect. Next, the crates were opened, freeing their passengers. Not everyone survived the journey. The dirty, exhausted, and dehydrated prisoners were then herded into cells. But all the cells are now empty, and I have not located a morgue. Time to find Hell's Door. Vagyok. Na.
Oké, akkor ez siker. És most mi a feladat? Meg kell találnunk a boncházat, vagy a hullaházat, ugye? A hátsó bejáratnál van valahol egy titkos ajtó. Alright. A vaseráj. Itt égették a rucikat. Hát az meg hol lehet az? Titkos ajtó. Back entrance. Near the rear entrance. The doors can be open for deliveries. Lol. Várjál már, nincs valami esetleg? Ügyes vagy? Itt fönt. Ott nincs. Itt. Scratches. Scratches. Something has been moved through here. Machine oil. There seems to be a locking mechanism. The whole Ide kell az a must kör be alakú amulett. Investigation. Ezt most meg kell kérdezni, várj, megkérdezzük a zétő. Csajszító. I will make them pay for what they did to Heidi. I found Hell's Door, the one that made the foreigners silent, remember? How do I open it? Gerda, please. I cannot get inside. You have to tell me how to open it. How can you speak to me like nothing's wrong? Can't you hear Heidi crying? Look at her! Look! She's suffering. I can't even hear my thoughts over her screams. Poor Heidi. We will fix you. I promise. We will fix you. Leave it with me, Gerda. Az baj. Most megkaptuk a Heidit. Remek. Meg kell javítanunk. Két gomb, fonal, ragasztó, szögek. Hát ez remek. Remek, bazd meg. Adtak a gombok. Ez lehet. Itt a fonal. Jó. Oké, akkor itt is benézünk, mert itt is voltak ugye dolgok. Hát ha itt van valami felhasználható ide babához, bazd meg. Szép volt, pocak. Nem tudjuk felhasználni? Várj, itt még lehet, hogy van ezen valami? Csak már még mindig föl lehet szedni. An orthodox reliquary commonly found in Eastern Europe. Now in a cell halfway up the Alps. Ezen bazd meg nincs semmi. Tíha, mennyi fasság van itt? Jó, itt nincs. Ragasztó. Ajjaj. Ki a faszát. Nézzük, itt van-e valami Heidinek. Bonaparte. My comrades in Paris shall hear about this.
tudom elképzelni, ez az... What the fuck? Halló? Ne, mit csinálsz? Na. Ez baj. És hogy tudom én ezt most főszedni? Köszi, szöget. Köszi. Ó, bazd meg. Everything is ready. Oké. Megyünk. Heidi. Will this help fix your friend? Give it to me. How is she feeling? Everything will be all right, Heidi. Everything. Gerda, I have a couple of questions. Yes, I... Dirty little mouth, Gerda. You've said enough already. She won't speak no more. Now it's only Heidi. You helped me, and I didn't cut out your eyes. So we're even. Now go! Kurva anyádat! There are things I need some clarity on. Ask if you dare, but if I get bored, there will be consequences. Húha! Úristen! What should Heidi talk about? Erről. You bore us. Look, Gerda, the man is insane. The perfect. Heidi. Ask. What should Heidi talk about? Hát de bazd meg, erről akarom kérdezni. És hol van? Jó, hát akkor nézzük, akkor mi lehet még. Kérdezzük meg erről a képről. Itt nem vágom. Heidi. Hát de itt van ez a Helldórin. What should Heidi talk about? Erről, igen. Akkor nézzük a snitzert, jó? Most már, tehát itt most már mindegy. Ezek a betegek. Na, tehát egy maradt. Tehát öt nem volt jó. Akkor ez a hézdögán. Heidi. He? What? I shall. Ja? Oké, azért nem volt jó, mert tehát nem volt meg a jó válasz. Azért, nekem abszolút ez nem állt így össze. Csíha. Heidi, és akkor kéne még egy ilyen. Oké, ez működik, tehát az jó hír. Kell még egy ilyen. Watsonnak a... Igen... Old fotográf. Oké, az jó. És akkor egy ilyen zöldet kell találni. Mr. Schnitzel lett ez. Nem. Heidi. Jó, Heidi, azaz ott van, azt észre se vettük be. Az se jó. Húha. Hát az a helyzet, hogy akkor viszont nincs meg az a nyomom. Nem tudom megcsinálni még. Igen.
De valami nincs meg, és ez ugye most kurva nagy probléma. Mert így nem tudom, hogy mi az, ami nincs meg, hogy hol van még interaktolható cucc. Hát ja, ez így most para lesz. Az első parafaktor. Ja, nincs több izénk, ilyen színű. Bassza meg. Hát de ez hogy lehet, hogy ezzel az izével nem tudok mit csinálni? I will make them pay. Heidi, there are... Ask if you did. Vagy lehet, hogy elbasztam és egyet nem jelöltünk be? Na, tehát ez volt ez a block a patient, ugye? I found Hell's Door, but it's locked. Is there Akkor szerintem igen, mert megcserélődtek. Hát most azt sem tudom, melyiket választottam. Ezt. Investigating the Edelweiss. Hát de bazd meg, tehát hogy... Hát de itt a Hell's Door a testimóniában most miért ez a jó? Keyhole. Ja, hogy itt is ír róla. Oké, jó, rendben, legyen. Did Gerda mention the door before? Igen. Igen. That's not true. You, Gerda, told me that Hell's Door makes people silent forever. And you believe that snotty little girl? I'll personally ensure that she never dares to speak again! Jesus, why does Heidi keep everything a secret? Hát igen. Secrets. Ez az. Yes. Ez az, amikor már nem olvasunk, hanem csak egy szó alapján próbálunk dönteni. Na várjál, ugye ez volt az első. A Gerda a második. Why does Heidi keep everything a secret? De itt most megint újak jöttek be. Az a baj, ezek várj, Gerda, ez az. Professor Gygax hurt you repeatedly, scarred your body and mind. Ezt szerintem el sem olvastuk azt a szöveget, bazd meg. You are simply afraid of the consequences were I to enter. I could tap your teeth out with a hammer until you choked on the blood in bits. You could, but then you would live the rest of your life in fear of Professor Gygax. I can make that feeling go away. How? I can stop her. But the key, Heidi, the key to Hell's Door is critical to stopping Professor Gygax. And I think you know where it is. Tell him! But you said... And now I say tell him! The professor. She has a special key. Keeps it close and only brings it down when new people go through. Behind those closed doors, those people start to sing. Oh, they sing in so much pain. Gygax, of course. Thank you, Gerda. Heidi, I must leave. Leave? You joke. Nobody leaves the Edelweiss. Now you will be with us forever! Jesus. Oké, na most viszont már megvan, akkor ez is. Ez. Nice. Watson could find it. Guest room. Tette rá. Ez a kitchen downway, és akkor leküldi azon a konyhai letoló liften. Oké, nagyon jó. How to get a Watson help. Seeking help from Watson. Igen. Jó, ez jó, ugye? Hát... most ebben megint nem tudom mi az a szöveg, mi van benne. Secret. Patient heeds the guards. Jó, oké, tehát akkor most fogjuk azt csinálni, amit már mondtam annó. Oké. Nagyon jó. Na, megyünk a Bonaparte-hoz. Jó.
De most azt hiszi, hogy én is izé vagyok. Őr. Vagy én. Na várjál. 3, 1, 5, 2, 4, 6. 3, 1, 5, 2, 4, 6. 3, 1, 5, 2, 4, 6. Nem! Fordítva néztem? Ezt most fordítva néztem. Erre vissza. Ne! Ój, egyenesítsd ki. Ez kell vice verzába. Nem tudom most mit néztünk el amúgy. Menj vissza. Igen, fordítva néztük. Mert a legmagasabbat kell legkisebbre tenni. Tehát, várjál, bocsánat. Jó csináltuk, csak pont fordítva. Hogyha ez bárkit megnyugtat. Tehát 6 2, 4 1, nem várj. 6 2, 4 1, 5, 3. 6 2, 4 1, 5, 3. Jó. 6 2, 4 1, 5, 3. 6 1 2 3 4 2 4 1 5. Jó. 2 4 1 5 3 2 4 Yes. Oké. Kurva jó. Pick every lock. Gyere pocok. At last, you came to your senses. My humble apologies, Emperor. Spare me your groveling, Englishman. Of course, you are right as ever, for you see, time is of the essence. The royalists have risen again, and your darling Josephine needs you. Paris needs you. Mon amour. But the guards upstairs in reception stand in your way. Ha! They will pose no problem for the likes of me. Merci, Englishman. When I return to Les Tuileries, I shall make you a general. Oh, you are too kind, Emperor. Now go. Your freedom awaits. I am coming, Josephine. Josephine, le voilà. Catch him! Lol. Psst. Watson. Over here. Holmes? What are you doing here, and where did you get that outfit? It is unimportant. I require your assistance. What is happening, Holmes? I need an explanation. It's quite simple. I created a distraction so that I could tell you something important, and in turn, I need you to acquire something important for me. How can you call any of this charade simple? Watson, we can discuss this later. Time is of the utmost importance. The kidnapped people may still be here. This is what I know so far. What? You really found all this on your own? Yes. Focus, Watson. I need you to find a key. It will be most unique. All the details are in my notes. Logic dictates that Gygax will keep it near her. Once acquired, you must get it to me. Perhaps the kitchen dumbwaiter could be of use. Holmes, I can't do this. I'm no spy. Yes, you can, Watson. You are unfailingly dependable. Dr. Watson, visitors are not permitted back here. I'm terribly sorry, Mr. Kuntz. After the war, my nerves, I fled all that commotion. It is nothing. A patient attempted to escape. He will not get far. Now, if you would like to follow me. Okay. Öcsi, ahogy itt ennek ilyen a háza, és itt nincsen vision. Ez nem lát semmit. Ez egy kis répás fejű. Hopp. Oda nézzék, bassz. Perhaps I should take this. For all I hope it won't be needed. Támogatom ezt a dolgot, Watson úr. Hát ez nem érez. Did a child make these? Heidi!
Na. Oké. Itt van-e valami? The only reason to hang something this harrowing here would be to create another patient. Holy fucking blood in the God. water. Someone must have washed their hands here recently. Ne játsszál Sherlockot. Nem áll jól. Na bazd meg, és most azt a kutyafasszal, na várjál, wait a minute. Ez most... Pacient címmel. Melyik részen lehetek most? Itt van egy ilyen kis kijövő. Ugye ide. Ez a hosszú oldal. Tehát akkor itt voltam én. Mert nincs mellettem lépcső. Tehát itt vagyok. És akkor itt. Ez vezet le. Itt van. Igen, itt van lépcső. Yes, akkor itt vagyok. Oké, hát ez nagyszerű hír. Na nézzük. Mi? Administration. Húha, bazd meg. Photograph seems recent. A commemorative photo album. Been a while since I've been in one of these. Recent photo album. Good lord, that's a lot of records. Hoppá, ez mi volt? Patient reports. Kép. Jó, ez megvan. Holy fucking... Ja, most vagyunk a recepción. Wait. Kijövök. Tudunk beszélni ezekkel? A visitor? No, you shouldn't have come here. Miss? Hát ez nagyon el van. Ez a kinüldögél. I hear them scratching. Don't you hear it? Hello. I don't want a guard block me tonight. I want them to fly! Minor birds, if I'm not mistaken. Beautiful creatures. Sad that they're caged here. Give it to me. No, I don't want to. Why not? Ki fogja kitakarítani, uraim? Did you see my son? He's such a sweet boy. Ez is egy pacient cím... Patient szoba. Patient poetry. Jó, ez valami vers, ezt hagyjuk. Watson, bazd meg. I'm struggling to remember something. It's something familiar. If only I could place it. I must think. Ja, és itt van a bejárat oda. This area is off limits. A patient has escaped. Lol. Jó, és akkor még erre tudunk eljönni. Küche. Hopp, itt a konyha. Ott van a leengedő. Mi ez? Disznónak a feje, bazzeg? Póker. Looks dusty but functional. Yes. Oh, we never use that. I think it connects somewhere downstairs. We never used that. Na ez lesz, ez kell, hogy legyen, mert már nincs más. Directorium bűró. Ah, Dr. Watson. Just the man I wanted to see. Professor, I'm surprised you're not trying to catch that escapee. Please, my time is far too valuable. I hope Nurse Kuntz has been taking good care of you. He has certainly kept me out of trouble. Professor, it is time for your appointment with your next patient, Mr. Wolf. Herr Wolf can wait until tomorrow. I wish to speak with Dr. Watson. As you wish. You still see patients yourself, even as the director of this entire facility? Only the important ones. And yet I rarely get to pick the brain of a man like yourself. I think it is time we got to know each other. No? I'm afraid there's not much to know. I'm just an average chap living a rather prosaic life these days. Dr. Watson, those of us who pursue knowledge are anything but average. Now, who are you? I think once a soldier, always a soldier. For all I wish to help others, part of me changed when I was abroad. Hát ha ezzel így megérintjük. So when I read about the Black Edelweiss and your work on the healing of minds, I simply had to learn. Az orvos nem akartam direkt. I suppose my Edelweiss was always destined to attract other curious minds. But before we continue, I want you to understand one thing. A broken mind can never be truly healed. Ah, I see. So, what exactly do you do here? It is simple. If you cannot fix a person's nature, you must force them to forget it. Surely there are other methods of treatment. How naive. You remind me of a man I once knew.
Professor Becker. But we do not speak of him anymore. Aha, ő volt az igazgató. The former director here. One day he realized that Edelweiss had outgrown him and had to leave. Ott van. A tőr az bazd meg, nem? Already, Doctor? I was simply admiring your office, Professor. Apologies. While I am pleased to appreciate its practicality and appearance, we were discussing bigger things. Was my conversation boring you? No, not at all. I merely... No, I understand full well. You're not seeking conversation. What do you mean? It is obvious. Your mind craves truth, but not in this form. You must witness a practical demonstration if you are to learn. Aye, aye. I'm certainly intrigued. Would that be possible? Of course. I propose a journey between the jury of the human brain. You will not leave without being truly enlightened. Kuntz, take Dr. Watson back to the courtyard. Then tell the nurses to prepare the operation room and the girl with the dog. Jaj, ne! Yes, Professor. Our preparations will take a little time. I will come for you soon, Doctor. Húha! Most kell menni a Wolfhoz. I hope everything is to your liking, Dr. Watson. Elviszik a izét, egy kis csajt, bazd meg. Várjál, hol van? Ez ott abba volt a Wolf, nem abba a másikba. Ez a Wolf. Ez. Ez. Mi történt? My name is Dr. John Watson. I wanted to talk with you, if you didn't mind. Ah, Doctor. I don't suppose you could help. I seem to have forgotten where I am. We're in the Black Edelweiss, Mr. Wolf. It's an asylum in Switzerland, and you are one of its most important patients. But why am I here? That's what I was about to ask you. I am here, Sonja. Sorry, I can't remember anything. It's all right. You don't need to push. Try to relax. Let the thoughts come and go. Now, what comes to mind? Mr. Wolf? Oh, hello. Who might you be? Oi. We just went over this. I'm sorry, but I don't think we've met. We were just discussing this facility, the Black Edelweiss Asylum, and why you are here. That name does sound familiar. Holmes, the things I do for you. Excuse me, who are you? And who's this Holmes fellow? I am Dr. Watson, and Holmes is, well, you could call him my imaginary friend. That's just a little joke, don't mind me. But why am I here, Doctor? Am I sick? I'm sure I can take a look. Na, observáljuk. Palsy, one side is paralyzed. Faded with age. Chemical burns. Aha. Remek. Ajaj. Skin pigmentáció, possible abuse of medicine. Aha. Ajaj. Ebből baj lesz. Mi van még rajtad? Tetja. Ja, kis feje. Az mi az a vágás a fején, te? Sebészeti beavatkozás. Paralysis, facial muscle, symptom most likely. Admission to the Black Edelweiss for treatment. So far failed to cure him. Hát ez lesz. Hát ugye az, hogy itt lett még rosszabbul gyakorlatilag. Röviden többet. Lord, what did Gygax do to you?
Excuse me? Who are you? Oh, never mind. Oké. Most? Hát nem tudok bemenni hozzá, bazd meg. Ja, hogy... Aha, na itt kell. Na, tehát, hogy miért érdekli ugye a Gigax? Ha bazd meg. Azt a kurva. Az kemény. Na most az derült ki, hogy ő a korábbi igazgató, a Becker. És hogy ugye olyan szinten szétkúrták a kezelések, hogy nem emlékszik semmire. Úristen, ő a Becker. Az előző főnök. Bazd meg. Na, hogyan tudnánk kicsalogatni? Very important patient. Ez mi? Vagy... Hát most vagy ez, vagy a másik, ugye nyilván. Jó legyen ez, mondjuk. Old photograph. És Gigax testimony, na nézzük csak. Ja. Akkor innen jött ez. És innen... Az a baj, hogy ez például, azt se tudom mi. A poetry. Azt ő írta, ez a faszi. Lehet, hogy ez jó lesz. Dude! Yes! Nice. Use Becker to distract Gigax. Hello again. You won't remember me, but we've met before. I am Dr. John Watson. And you are Professor Becker. You were the previous director of this facility, the Black Edelweiss. Professor, really? Actually, that name does sound familiar. Wait. Let me write it down. I try to recall memories through writing, but they always feel just out of reach. As a matter of fact, I have more for you to jot down. Oh, yes. Yes, please, anything. Professor Gygax did this to you. She made you forget everything, even who you are. But we will play a trick on her. We will write a letter so that she learns her lesson. Put down what I dictate. Cruel. Poor director. Dear Professor Gygax, I bitterly regret that I let my beautiful alpine flower fall under your influence. I see now that you never deserved to sit as the director of the Black Edelweiss. You will be brought to justice, and the world will know your cruelty. And by the time you make it to my cell, the police will already know the truth of how you came to be director of this asylum. Signed, Professor Becker. Oh. There. It's done. Now, hold on a minute. Who are you? My name is John Watson. I'm a doctor from London, a veteran of Afghanistan, and I wish to be a writer, though deep down I fear I lack the talent. And presently I'm risking my life to help my brilliant detective flatmate in the pursuit of a cult of kidnappers, even as I fear it may destroy him. I'm tired and hungry, and I have not had a good bath in weeks, and yet despite it all, I feel alive. Any more questions? Good heavens, sir. You're as mad as they come. Lol, Watsonból előjött. Na, akkor ezt most leírattuk vele. És most ezzel kibételjük a csajt. Csak ide odaadjuk neki. One of the patients asked me to deliver this note. It's for Professor Gygax. Thank you, Doctor. Leave it with me. Yeah. A letter for you. Unbelievable. Kuntz, with me. Oh yeah. Oh yeah. Na majd ezt gyorsan kell csinálni, bazd meg, mert... Az a tőr. Ott van. Azaz. Close, but I don't think this is the key. Húha! This is too small to be what Holmes asked for. Az baj.
Bazd meg, uram. Collection rare gems on behalf mutual expert find. Okay, ez van. Itt egy stampedli. An Edelweiss relief about 2 inches in diameter. This must be what Holmes was after. Alright, meg is vagyunk. Na, még ezért kinyitjuk a maradványokat. Köszönöm. Napló. Azt mondja, 3 hónap telt el, mióta átvettem az irányítást. Nem mindenki fogadta ezt el. És ő az egyedül professzor. Strong nurses, aha. Tehát egy ilyen erős izéket vett föl. Nővéreket, faszikat. Dealpo, igen. First shipment. Chosen one arrive. Oké. Hát ez remek. Most én azért itt még megyek egy karikát. De mondjuk becsukhattuk volna a fiókot, bazd meg. Watson, balfasz. Hoppá. Jaj. Nothing special about this. Oké, cső. Konyha. Ügyjük is lefele. Úgy van. Stampedel. Hát reméljük, Watson, hogy ez az, mert ha nem, akkor neked a kis faszocskád az meg lesz tekergetve. Oh yeah. Oh yeah. Alright. Na most onnan jöttünk, gondolom, és akkor errefele haladunk tovább. Jelentsen ez bármi. Azt a kutyafaszát, mi van itt? Uha, gyerekek, itt azért vannak bajok. Az mi ez egy... Az egy fog. The tooth of an adult male likely lost in a beating. Only a couple of days old. Hát itt valakit elvertek, mind a szart. Elnézést, így lehet menni. The inside of the cuff Nyúri valami check bonus section in the game menu. Oké, itt is össze kell raknunk akkor egy ilyen izét, valamit. Vagy nem? Hát hogy nem. Mi az Istenre taníthatják itt a népet? The writing is mostly gone. Phonetic symbols, perhaps. What the fuck? A wax cylinder. There is something recorded on it. Elég, ez valami... Aha, oké. Ezt majd le tudjuk játszani. Igen. Ó, bazd meg, uram. Mi van itt még? Ez már engem nem érdekel. Jó. Kell valami lejátszót találni. Na, ez meg már Cthulhu-ul beszél. Ezek a chosen one-ok. Holy fucking god. The spell. Mi ez a kút itt? Te jó fasz. Judging by the remnants of blood and flesh, these instruments were used for dismemberment. Igen, dismemberment. Dear God, is that body parts? Testrészek vannak a kútba. Utterly inhuman. Make it look back at you. Gaze into the abyss. Achievement. Hát ez kibaszottul nagyszerű. Te elnézést, ez ilyen volt? Ja. Ez egy liftnek tűnik, by the way. Learn more about Gigax.
Achievement. Oké, 10-ből 4 emberen sikerül a kísérlet. Quickly, fluently. Chosen continue to resist others' deprivation, strengthening their disobedience. Chosen one cannot be allowed to pollute the minds of the others. Oh, that's me. Trust my guide, the light of the abyss. Chosen ones present, chosen work is essential. Hát ezt a csajt, igen, ez az R betű, erről már volt többször is szó. Na, az ki a faszom lesz, a te kucs. Nem? Köszönöm. Shiny fucking key. Okay. The bank has the gems, aha. Oké. Okay. New Orleans. Ez lesz a következő helyszín valószínű. Looks as if it's been recently used. Őristen! A very professional brain dissection. Nem. A very professional brain dissection. Mert mik vannak itt? Analyze surrounding Z. Nincs is olyan. Ajjaj. Dynamo machine. Provides electrical stimulation for the person in the chair. Electrical stimulation. Full grain leather straps. Impossible to escape. Azt a kurva. Remek. Na csak. Semmi. Jaj. Na mi van itt? Várja, ez mi? Jó, itt most nem tudunk még mást. Get out of my head! Your mind festers, devoid of soul. Mi a fasz? Find reverence for the one that trembled. Great Lord! Left your Ja, mert tényleg van ilyen okkult kutulú cucc, ez kemény. Please! No more! Stop it! Watson! John! Somebody! Wretched mortal! Do not fear what is to come. Let him rupture our world anew. Awaken! Ez boss fight. World behold! What the fuck? The light of the abyss is the light from the abyss. Get out of my head. Betyáros volt, bazzeg. És itt nagyon nincs semmi. Egyszerű, erről kaptunk valamit? Nem. Jó, hát most ugye kulcs ki... De itt nem létezik, hogy nincs semmi, bazd meg. Ez... Hát pedig nincs. Nem tudok kattintani sehol. Remélem, hogy nem valami egy pixelre kell itt. Ez érdekes így, nem? A hydraulic elevator? How ingenious. Watson? Holmes? What are you still doing here? Still?
I was trying to find more information. Did you think I was just going to sit in my room twiddling my thumbs? I only asked you to find the key. I had everything else under control. Says the man who looks like he saw a ghost. I'm fine, Watson. You're hardly fine. You reek of congealed blood and chemicals. What did you see down there? Never mind me. Where's Gygax? I'm afraid she's over there. I found her like that when I entered, on my word. What? She was our biggest lead. Ja. Yet another wrinkle in our investigation. Okej, meghalt a nő. Hush. Let me think. Hát ez nagyszerű. Hát ez szemben lett szúrva. Actually. The pencil is buried deep all the way to the brain. Instant death. Instant death. De föl van öltözve No szépbe. traces of blood on her clothes. Must have got on her white overcoat. The patients here wear the same robes. Oké. Ezt most meg kell fejtenem? A csaj! Heidi, how did it end up here? We'd better inform the local police about this. You're right, Watson. But first, we need to determine where our case goes next. Igen. Na, akkor most. Akkor most. Na nézzük. Where does the evidence lead next? Oké, 3 zöldke. Hú, bazd meg. Na várjál, én azt mondom, hogy ugye ebbe a naplóba ez biztos. Ez. Akkor a Telegram. Meg ez. Ó, 2 jó volt. Na hát és most van a baj, hogy most melyik volt még az új, mert ezekre nem emlékszem, mik voltak. Ez mi? Chosen van, ez lehet, hogy jó lesz. Nézzük meg ezt. Megyünk New Orleansba. Mondjuk várható volt. Evidence point to New Orleans. It appears that the kidnappers have enlisted the services banking house EV Gray to sell gems. Oh baby! Na ez jó volt. És akkor ezek ugye itt mind megvannak, nagyszerű. Ez mi? De várjál, mert nekem most még itt van kulcsom. Audio recording. És hol a kulcs? Lehet, hogy itt tudjuk ezt megnézni. De ezt most nem vágom, az lehet, hogy lent kihagytam valamit. Ez nem jó hír. Ajjaj. This is bad. We've got what we needed, Watson. This conspiracy reaches further than we thought. I don't suppose you've ever been to New Orleans? You are joking. I seldom do. Let's go. There's no time to waste. Hát akkor elballagunk Isten hírével. Az a kulcs lehet, hogy a lifthez kellett akkor. Complete Chapter 3. Bár nem vagyok benne biztos. Az a vakszilinder meg lehet, hogy később még jó lesz. Nem érti, hogy mik voltak ezek a látomások, ugye? Holmes? You seem troubled. I'm not troubled, Watson. I am preoccupied. That place was awful. Inhumane. It would be natural to experience some feelings of shock or fear. Men reduced to gibbering imbeciles, numb beyond recognition, powerless to help themselves. When a doctor does go wrong, they are the first of criminals. They have the nerve and they have the knowledge. That woman did not deserve the title. Such casual cruelty for such selfish aims. I knew another man like that once. He treated my mother, perhaps even killed her, depending on who you ask. My sincere condolences. In the end, she was just a shadow of herself. The outline of the person I recognize, but lacking all else.
She was pushed until she cracked. Should you see me cracking, John, I must ask you to intervene. Nothing compels us to pursue this matter further, Sherlock. We can return to London, report what we have discovered. Let more capable hands take over. Alas, there are no such hands. Were we to abandon our quest now, I fear no other would succeed in our stead. We know nothing of what awaits, what dangers lurk in the darkness. Nonsense. We draw nearer to New Orleans with every passing minute, and thus closer to the answers we seek. Those answers, for all their perversity and improbability, will, nevertheless, be the work of men. And that is a work I have studied well. So be it. I know you to be a diligent author, but if I may make one request. Kindly omit my mother and her suffering from your tale. Of course. Thank you, John. New Orleans. Ez az. Na, hát is értünk ide, bazzik. Holmes, after our trip to milyen jól néz ki az a rohadt Asylum után. Jaj, de jó. Do not get carried away, Watson. What we could certainly use are answers to my questions. I know, but you look exhausted. Why didn't we find the hotel first? Igen, We shall rest when our investigation is over, and not a moment sooner. I shall ask you to handle our bags while I search for the bank. As you wish. Oi! Stop Basz it, meg, you! uram. Our luggage! Good Lord, what have you done? That's my stuff. I'm sorry, mister. It was an accident. Not an auspicious Hát ez szép start, volt, is it? pocok. Never mind, De jó I'll néz handle ki. it. You go on ahead. Holy fuck. Na, hol vagyunk? Ott vagyunk. Bazd meg. Who is the jewel seller? Ez az első, ki ugye a kereskedő, az ékszerkereskedő. És akkor ezt pineljük. Na, hát ezt kell kérdezni. Could you help me? I know this. Yeah. Let me help you. Bank can be found on the street up from the port on the left side of the Harbor Master Building. Oké. Tehát itt van. Ugye? Harbor Master ez a Chinatown. Ahogy megnézzük. Tud még segíteni? Can't say I've heard about that. Csajok? Do you know anything about this? I don't want to disappoint you, Ott egy but kutya. I'm clueless. Hát az látszik, hogy te clueless vagy, bazd meg. Black opals being auctioned at the banking house of E.W. Gray. Hoppá. Hoppá. Find out more about the auction. There will be an auction at the banking house. Nagyon jó. Itt a port. Azt a de király. Warehouse. De be tudunk menni? Dehogy tudunk. Hoppá. Ugye most vagyunk, hát nem, itt vagyunk most ott. Hát itt érdekes lesz körbenézni mindent, mindegy, megyünk egy kört, felfedezzük a vidéket. A bank. Van-e még? Oké, nincs már. Tehát már csak már csak meg kell találni. Hol a Harbor Master? Nem, mi a faszom ez? French Market. Wow! General Store. De be tudok jönni? Oké. Pianos. Pawn shop. Bernadotti Limited. Tobacco. Azt a kurva. Na, itt ez mi ez? New Orleans Station.
On the street up from the port on the left side of the Harbor Master Building. Melyik a Harbor Master Building? Kezdjük ott. De biztos, hogy beljebb lesz. Csípesz. Banking House, itt van. This is it. Mr. Frank Barnaby, right? Yes. Auction's about to start. Observe. Na nézzük a pockot. Miópia. Jelentsen ez bármit, ugye? Abe Lincoln Live Hidden Tabloid. Az ott egy shotgun? Something in the pocket. Sandwich. Lehet, hogy ez lesz. Ezt kritikált inkább. Ezt nyomjuk. Hát, hogyha most behazudom ezt neki, mivel kritikált inkább nem fogja elhinni. Úgyhogy az igazat mondjuk. You have me mistaken, sir. My name... If you ain't Frank Barnaby, you ain't coming in. Oh, dehogy nem. Listen, the fate of many lives is at stake. I'm sure it is. So, not going to let me in then? No name, no invitation, no entry. Ez baj. És most azt mondom, hogy mégis én vagyok. Ain't nothing here for you. Closed auction, gems sold. Invitation only. Beöltözünk valakinek. Any luck? None. They're holding an auction, invitation only. The good news is, I know who might have one. We need to find Mr. Barnaby. Who? Frank Barnaby, most likely a local. And you... Egy helyi lakost. Is the owner of the oh, bazd meg. I think Mr. Barnaby will be happy to share his invitation. May I ask? Let us first find him, then we can see if he is the generous type. Generous type. Ez valaki olyantól kéne megkérdezni, aki nem ilyen lepukkant. Is this familiar to you? I'm bone tired, but yes, I'll help you. He owns a shop in Chinatown, Barnaby Hidden Gem. Aha. Oké, ez jó hír. Na tehát akkor ugye ez a bank, és akkor itt a Chinatown, ide jövünk most be. Itt lesz valahol. A city within a city. Indeed, those lanterns are delightful. It is as though we have been transported to the Orient itself. Itt is itt van ez a csigafonal, bazd. Hát egy minden kínai van! Oké. Szalon. Gun store. Még ide bejövök, mert itt lesz valahol. A kurva életbe. Itt van. Barnaby, itt van. Locked. No one's here. Locked. No one's here. Ezt értem, bazd meg. Rather unassuming for a jewelry store. Damn. He at it again. Barnaby still owes you. If he can't pay in greenbacks, he'll pay in blood. Yeah. Jó napot, uraim. Hello. America, Holmes. I never thought I should be so lucky as to visit. Jó, ezt most megint be kell pinelni és úgy kérdezni. Excuse me, just one question. I'm bone tired, but yeah, I'll help you. Igen, alcoholic currently getting drunk at a local bar called the Deduction in the Creole Quarter. Yellow hat, green jacket. Oké, hol van ez a Creole Quarter? Hát valószínű itt lesz, ugye? Jövünk tovább keletre. Deduction bar, itt van. This place is a Spartan charm. Ez itt nem info. It does. My soul will always yearn for London's gloom. Menjél már! It reminds me of Cordona in a nice way. Hol van a Deduction?
Indikátor. Ott van. Hát a kocsmát azt instant megtalálom, azzal nincs baj soha. Oké, sárga kalap, zöld Jackie. Itt van. Hát ez egy kicsit be van baszva. Ő az. Haló? Barnaby, unconscious but with his eyes open. Na, ott a meghívó, köszi. Invitation for the auction, oké. Wear the cleanest suit you have and be sober. Oké. Tehát akkor úgy föl kell öltöznünk szép ruhába. Szegény, bazd meg. Look, Watson. The two of you are just alike. Lol, úgy néz ki, mint a Watson, get. Oh, great. So I look like a haggard alcoholic. Eureka! What have you got? An idea. First, we'll need Mr. Barnaby's clothes. Holmes. Watson, time is of the essence. You will go to the bank, not as yourself, but as Frank Barnaby. Holmes, we look nothing alike. The hat and coat will do the heavy lifting. Just stay cool, play the part, and no one will notice the difference. Trust me. Holmes, must we really indulge in this farce? It worked in Switzerland, didn't Hát ez it? csodálatos. Sure, if you redefine the word worked. Remek. Oké, és akkor most mehetünk ugye oda. A kérdés, hogy most itt... Ja, várjál, azt még nem tudjuk. Na most akkor így be tudunk menni az aukcióra. Where's my cash, Frank? In a bartender's tip jar? Lol. Már ő is Franknek hívott minket. Ez az. Oda megyünk szembe. Where's the money, Barnaby? Mindenkinek tartozik, bazd meg. I'll wait here, so as not to arouse suspicion. Jó napot kívánok! Mr. Barnaby. Right you are. Shop owner. Right. Your invitation, sir? Here you go. You okay, sir? Seem to have the jumps. I'm in a rush. Látszik a kötekedő. Jó. Nem vagyunk. Oh yeah, baby. Heavens, I've never seen gems so big. Closed auction, Black Opal, Origins, Miss Zoe Clemens, confirm. We simply must have them. Can I ask you a question? I'm sorry, but I've never heard De nem akartam kérdezni semmit. Black Opal, Ausztrália, 40 karátos. Bazd meg, uram. Ez is. Hát itt. Luke Bukowski, Andreas Larsson. Ezért keresek röbetűst. R. Carter. Meg... ja, az lesz a French Quarter, lehet, hogy az... Na jó. Jó napot. Sorry, I'm just dealing with another client. Request. Please wait a moment. Yeah. May I ask for your assistance? I don't want to disappoint you, but I'm clueless. Na jó van, és most? Haló. They're so black, it's like they absorb light. Rather hypnotic. I know. Exciting, ain't it? I'll be right with you. Na most mire várunk még? Oda ez ott a lóvé, vigyük már. Haló? Hát ez nyilván nem lesz jó. Nincs is elég izén, bazd meg. Ki se tudom rakni. Na most mi van? Hello. Feel free to look around while I finish up. I'm nearly done, sir. Have you got acquainted with our lots? I'm nearly done, sir. Have you got acquainted with our lots? Ez hülye, bazd meg. Cső.
Ain't you in a rush? Go on, head inside. Most mi van? I'm nearly done, sir. Have you got acquainted with our lots? Halló. Na most fingom nincs, hogy mi van. Have you got acquainted with our lots? Hát nincs semmi vagy van valami kattintható, még csak nem látjuk. Nem tudom. Nincs semmi. Halló. Na most ez full vak sötétség. I'm nearly done, sir. Have you got acquainted with our lots? Hátsó bejárat, valami, amit meg lehet nézni, meg... Kurva élet. Sherlock! Faszom! Baj van. Nézzed, nem gyanús. Do not worry, Watson. You look the part, now act it. I'm nearly done, sir. Have you got acquainted with our lots? I'm nearly done, sir. Have you got acquainted with our lots? Watson. Most mi van? Pú, bazd meg. Mi az Istenre nem kattinthattunk rá még? Mert ugye nincs izése, amit pinelni kéne. I'm nearly done, sir. Have you got acquainted with our lots? May I ask for your assistance? You better ask someone else about that. Na jó, és most? Hát itt valami nem jó így, nyilván. Nem tudom mi. Hát ugye nem tudjuk kirakni, mert nincs, tehát ebből a zöldből, ebből ez egy van. Hát most itt minek kéne történnie? Úgy, by the way. Várnom kéne, lehet így. Hát én beszarok be, ez meg ezen. This might be useful, I'll make a note. Hát de erre rákattintottam kétszer az előbb. És ugye ez mind annyi, hogy nem pineli. Azért. Tehát egyébként lenne jel, hogy azzal lehet interaktolni. Morning, sir, and welcome to the E.W. Gray Banking House. Grazie. The auction will begin shortly. Name's Zoe Clemens, and I'd be delighted to help you. Pleasure to meet you, Miss Clemens. I am Frank Barnaby. I do have some questions, if you don't mind. Forgive my curiosity, but who was the previous owner? Sir, I ain't at liberty to disclose them details. Anyádat. These gems are rather curious. What can you tell me about them? These rare beauties are black opals, all the way from Coober Pedy, South Australia. When they catch the light, the dark stone becomes a brilliant rainbow. It's something special. Valószínű, hogy ezt mégiscsak ilyen okkult izével hozzák az emberekét cserébe. Szerintem ezeket a köveket. It doesn't say where these stones came from. No provenance, no previous owner. I'm starting to suspect they were illegally procured. What? We would never. I can assure you these gems were bought from one of New Orleans' most upstanding citizens, a philanthropist no less. If you would like to know more, I could get my manager. You old dog, Barnaby. Aye. Didn't think you'd sober up for the auction. An hour ago, you were 3 sheets to the wind. Oh, you know, I hold my liquor better than most.
and the auction was an important business opportunity. An important business opportunity? Ha! What have you done with the real Barnaby? Well, maybe I'm drunker than I thought, mister. Mister? What's wrong, Frank? You're looking pale. Don't you recognize your old pal, Grub? Na nézzük gyorsan meg, hát ha valamit kiderítünk róla. Texasi azt tuti oversized. Aha. Méretes a kalapja. Mi a ő a sheriff? Megbaszod. Position of power. Proud of or poser. Hát ez egy ilyen fricska. Cares for appearance. Jó, hát ezt beprofiloztuk. Ennyiből. Már értem. Ez a fashionable menace. Micsoda? Ja, ez inkább ez, hogy ugye, ez a kis fogatlan kutya úgymond. Jó, ez. Ezt nyomjuk, mert szerintem ez inkább ilyen. Sorry, Sheriff, but I don't have time for this. Now, Frank, when I'm talking to you, everything else waits. If I want to talk, you talk. If I say jump, you say off which pier. Do we understand each other? Yes, sir. Good. Now, while I have you, there's the matter of your outstanding fines. Akkor lehet, hogy a másik I've been more than reasonable, but I'm afraid the bills come due. Ajaj, ennek is tartozik. Right. I'm afraid I don't have anything on me. That's funny. Ain't you at the auction? I weren't born yesterday, Frank. Now, assault, battery, disorderly conduct, that's serious stuff. You got off easy, but if you don't pay up, things get a whole lot worse. Look, Sheriff, I'm not actually... Whoa. Think careful now, because Frank Barnaby only owes us cash. But fraud, impersonation, that's weasel behavior. And you know what we do to weasels round these parts. Feed them to the gators. So, Frank, what's it gonna be? Here's all I have. Mighty fine of you. The people of this parish deserve peace. They don't take kindly to visitors. Don't miss that boat tomorrow morning, Doctor. Jó van, ráfizettük, ezt minden rendben van, az a lényeg. Check bonus section. Oké, így egyszerű, és akkor... Ja. Jó, hát akkor most már nincs értelme itt izélni. I told you, Holmes. I told you it was a bad plan. Now we're penniless and wanted criminals. Hysteria gets us nowhere, Watson. Tell me what happened. The sheriff saw right through me. He knew who I was from the start. Extorted me for every coin I had. Bah. All that matters is what you learned about Abba kéne lejátszani izét a szalagunkat. Still wearing that blighter's clothes. I'm going back to the boat to get changed. Most vissza kell menni a hajóra? Jó. Ő is jön? Hát szalad utánunk, hogy jöjjön. Figyeld már, paci, bazzi. Wow. To the boat. Ja, itt a Harbor Master Office. Világos. Ez aztán kemény volt. Jó, mert ugye természetesen én arra indultam el. Hát ez teljesen egyértelmű volt. No! Was that your luggage again? I don't understand. We just got it back in order.
A pox on the crew. Hát... Mi az, hogy back to the boat? Hát de bazd meg, nem bírok bemenni oda, haló. Oh, bollocks, now our clothes are in the bloomin' water. It was like the luggage had legs of its own. Oh, Mr. Pratchett will have my head. I ain't sure what you did to the sheriff, Láttam, but it must have been something van, real hairy to have him chuck your luggage off the pier. With respect, miss, have we met before? If you were the real Frank Barnaby, yeah, you would have. But where are my manners? I'm Lucy. And you are? John. I didn't mean to be rude. I've just had a difficult day, miss. Well, it's barely noon. And you've already made an enemy in Sheriff Grubb. The man starves his gators just in case someone crosses him. John who? Watson. Well, Johnny, if you plan on sticking around, you better change that suit, or Frank's reputation will catch up with you. And then you'll be a John Doe. Alas, I think one of those gators is currently devouring my spare clothes. You've got yourself in a fine pickle. All right, come on board the Nymph of Louisiana, and I'll sort you something to wear. No, is that what it sounds like? Why are you helping me? Well, let's just say you ain't the only one who's had run-ins with the sheriff. Way I see it, this city deserves better. Now quit your stalling and head on over to the Nymph. I'll be in room 6. This Mr. Barnaby is proving rather useful. Not so different after all. One more Ez a csaj, ez itt minket nagyon ki akar elégíteni, úgy bátűnik. Talking or Frank? Go annoy someone else while I visit the Nymph. A kérdés az az, hogy... Hát szerintem az lesz ez a hajó, mert nincs másik. Ugye? Pin. Erről meg kéne beszélgetnem valakivel, már megkérdezem majd ezt a kis közlegényt itt, hogy... Ez a bót, ez lehet, hogy nem is hajó, hanem valami szoba lesz. It was like the luggage had legs of its own. Oh, Mr. Pratchett will have my head. Can I ask you a question? I'm so sorry, I can't be of help. Igen, nem jó meszt, tehát hogy valaki üzével kezd beszélnem. Could you help me? It isn't possible for me to help you. I'm sorry. Akkor az anyát picsálja. De oda nem tudok elmenni, ahhoz a hajóhoz. Várj, ott is van egy hajó, lehet, hogy az az. Ide nem tudunk bemenni. Room 6. Hát igen, ez a baj. Ugye arra nem tudok. Hát gyerekek, itt ezek... On the boat. Hát milyen boat? Boat. Miért nem jelzi? Hold to fast travel. Erre eljövök, mert itt még van víz. Hát itt végül is lehet, nem? Fisherman Quarter. Ejjjj. Jézus Isten. Hát ezt el tudom képzelni. Nem tudom elképzelni. Faszom. Nymph of Louisiana. Nymph of Louisiana. Nem is értem, bazd meg. És ezt valakivel kéne beszélnem, várjál. You know, I think the look actually compliments you. Why bother changing it? Hát ezt most nem tudom, hogy hol van. Én szerintem ez nem hajó. Hát ugye azt volna jó tudni, hogy kivel kell beszélni.
Nymph of Louisiana. Ez már itt a kínai negyed. Jó lenne találni valami kibaszott. Can you satisfy my curiosity? Nem. Don't be angry with me, sir, but I don't know. Ugye ilyenkor ezt meg se lehet kérdezni. Na wait a minute, bazd meg, itt van egy kijáró. Lehet, hogy ez itt jó. Ja nem, ez erre voltunk. Ez ugyanide a zsák. Mert ide be tudok jönni? Szoppantyú. This is bad. És ez annyi lesz, hogy onnan, oda, akkor beszerekám. Bemutattuk az egész városon, Geci. Always a pleasure to see you regular, Mr. Barnaby. Welcome home. Ja. Rooms available, 6-os szobában van. Hát gyerekek, ez ilyen kefehajó. Best, itt van a... Well, look at you. All dressed up with nowhere to go. I can't thank you enough. As I was saying, our journey has hardly gone to plan. We seem no closer to finding our missing people than when we left. Well, if there were anything to know, Champagne'll know it. She's across everything in New Orleans. Look for her in the fisherman's village behind the Creole Quarter. Thank you again, Lucy. Már legalább tudjuk, hogy hol van. Good luck, Johnny. Keep out of trouble. És ingyen. Valami nem? American Jacket. Hát itt gyerekek, ez azért így rendben van, nem ez a hely? Perhaps you'd like someone new today, Frank. How about forgive me, Watson. The difference is plain as day. Do you know anything about this? Remarkable transformation from Barnaby. If we're critiquing wardrobes, Holmes, maybe you can explain why you used to roll just one sleeve. Are you able to help me? I'm very sorry. Mi történik? Can I ask you a question? Can't say I've ever heard about that. You can't. Ezt majd ott a Fishermanba megkérdezzük. Help me, please. I've heard about that. Ez mindenről tud ez a faszi. Lives in the fisherman's quarter in a hut on a boat. Hát ez az, ahol voltunk konkrétan. Ez az a hajó, amire fölmentem pont ott. Előbb. És ez is egy csaj és 2 kutyája van. Nagyszerű. Hát oda már legalább egy hip-hop elszaladni. De tök jó egyébként, ez is ilyen félig ilyen open world-ös ez a rész. Ugye az izébe is a Chapter 1 Sherlockba, abban is nagyon jó volt, abban az egész várost be lehetett járni. És volt benne egy csomó ilyen kis secret meg minden. Are you able to help me? Jaj. Don't be angry with me, sir, but I don't know. Nézd meg, itt vannak a krokodilok, az meg ott pecázik, ez hülye. Na itt, ez a miénk. Na milyen érdekes, az előtt nem volt itt senki. Tocqueville? Lafayette! Hush now. No offense here. Them two don't take kindly to gents. Especially foreigners. Milyen jó az akcentus, ez a New Orleans-i. Trip to the bayou? Feeding a huge crocodile? Crocodile? Some other time, perhaps. Word has it, you know everything that goes on round these parts. Maybe. Maybe not. Maybe. What you want to know? The bank in town recently purchased a valuable collection of gemstones from a wealthy man. What do you know of it? Sure. I hear everything. This time I tell you for free. Next time you pay. Okay. Thank you. May have been 1-2 weeks ago. Erről a Mafia 3 jut eszembe egyébként erre az akcentusról, az volt ilyen New Orleans-es, és abba beszéltek így Don't know his name, only that he from the French Quarter. Folk back in town could take you there. Mit mondtam? That's all I know. Az a French Quarter-es faszi lesz, annak volt röbetű a kezdőjele. I hire him out for dollars. Or a bottle of you know what. Thank you for the offer and the help. Ó, de Shirley, bazd meg.
Ez az. Na ez így most babesz, és akkor most ezt meg is tudjuk csinálni. Hála jó Istennek. Lucy help, és ez így, let's fucking go. A Lucy help az nem. Arne Sonne from the French Quarter. Ja, ez nem az, amire én gondoltam. Oké. És akkor ez most megint lehet kérdezni, ugye? Ali? Are you able to help me? I've heard about that. Let me tell you. Kurva. Possible suggest using a cab near the Harbor Master Building to travel. Jó, hogy ott most el kell utazni. Ah. Oké. Úgy van. Fogunk egy taxit. Egység, majd nézzek, és piac. Ezek se adnak el ma semmit. Jó, ez itt szerintem taxi. Ugye? Taxi vagy? Úgy van. Got a spot in mind. French Quarter. French Quarter, and get us there fast. Complete Chapter 4. Na gyerekek, akkor viszont itt megállunk. Ez egy kicsit gyorsabb volt, mint terveztem. Most már még egy chapternek nem ugrunk neki, ezt majd a kövi adásban innen folytatjuk. Na, ez így most így rendben is volt, ez így most pont tökéletesen kielégített. Fuck. Chapter 5. Na, skacok, innen folyt köv. Hú, gyermekeim. Na, jó ez a játék. Hát nem annyira bonyolult ez, mint az a Sherlock Chapter 1 volt. Az sokkal jobban tetszett, azért az úgy szerteágazóbb volt így a gondolkodás terén. Ez olyan, mint azok a régiek voltak, hogy van egy ügy, és akkor ilyen csőbe mész szépen így előre, de nagyon jó a sztoria. Nagyon kíváncsi leszek, hogy ez az okkult Cthulhu cucli, ez mennyire lesz itt a végére megmagyarázva, vagy hogy hagyják ezt így nyitva, vagy nem tudom, majd meglátjuk. Na, és kacok, mindenkinek további szép napot kívánok, jók legyetek, jó pihenést, jó étvágyat majd a kajcsihoz. Inukin, neked is, aztán akkor legközelebb folytatjuk. Azt megyünk tovább, mint az állat. Na, további szépet mindenkinek, jók legyetek.